Üdvözlök mindenkit, befelé. Jó, mondom, hogy ma leszek. Kis késéssel, de vagyok. A késés az magamhoz képest. Még mindig. Ja, ma volt Sucrose fejlesztés, mert ugye kedden hulla voltam, szerdán meg késve voltunk, free volt meg akkor nem lehetett úgyse. Hello Dennis. Ja, egyébként képes voltam legyőzni Boreast, igaz World Level 8-on, de ezzel a csapattal. Sucrose 90, Tiny 80, 1079 atak, Ayaka, meg Risley. Boreast, aki Anemóra, meg Cryóra immunis. Tiny-val tényleg egy ilyen 20 perc alatt el tudtam győzni. Nagy nehezen. Mondom, egy pillanatig nem unom ezt a játékot. Természetesen megint random csapattal. De hát valótársaban igyekszek egy kissé intelligensebb módszerrel elintézni. Meg gyorsan is, mert Sucrose-nak is kéne fejlesztés. Jók lesznek. Na és már azért gyűlnek a kis világok. Aztán kismentése is pont így teljesítettem. És hogy máshogy eloszolva. 9-10-es még mindig nincs. Bezsákoljuk itt is. Hát a Jazzkára ad. Annyit amennyit. Ez az. Közül csak Léni is meg még mindig. Mióta nem volt Banneron, azt még mindig nem tudom. Túl régóta. De legalább van hozzá egy rendes szet. De még milyen? Mondjuk ezekért kár talán. Plat HP-ért darálnám be. Hiába crit rate-es, de ezt úgy darálnám be, mint a szart. Igen, modify character equipment. Jó lesz az. Sok minden. Sógunt is azért. Hiába nem olyan erős. Még mindig. Jó, dia talán még nem. Még mindig csak 80-as. Kár, hogy nem fér be, de ráfér a fejlesztés. Nagyon. Guys, Sucrose nem tudom behozni. Jó, menjünk mindig balra. És lenullázta egy Collier. Na, kezdjük. Egyelőre. Pont Cryo Electronra tettem, úgyhogy legyen.
Ne kezd nélkülem! Ne! One with the force. I'll uproot you. Coming through. Let's nip that in the bud. Lehet, hogy nem túl kiegyensúlyozott ez a csapat. Talán. Dori helyére. Hát mondjuk rögtön egy jáit beküldeni. Kicsit sok lenne. Skip. Is jobb. I hear everything. Coming through. Can't see. And shroud. Let's nip that in the bud. Coming through. Can't see. I hear everything. One with the force. Ja, már alig volt egy élete. Nagyon jó. Egyelőre. Refunded? I'll lead the way. Follow me. Nem előtelünk. Továbbra se. Egyelőre. Try not to enjoy this. Right this on your side. Roll them all up. Jumpy, jumpy, go. And shroud. Let's nip that in the bud. Nem mocsok. Boing, boing, boom. Can't see. Keep up. Jumpy, jumpy, go. Mekkora orbitális nagy fáziskésése van. Just like we heard. One with the force. I hear everything. Can't see. Oh. Come on. Jumpy, jumpy. Right this on your side. Let's spark it. You're in for a little shock. I hope I don't lose. One with the force. Who do you think you are? Let's nip that in the bud.
Utálom ezt a kibaszott, tetves, nyomorult csapódást állandóan. Na most a showdownba. Bár elég gyorsan megvan, úgyhogy... Talán így. Let me leave you a verse. Surrender and be gentle. No, my sword. Come a little closer. Power cord. You're in for a little shock. Come a little closer. Jó, lehet újra kéne kezdeni. Ez se összeszokott csapat. Let's spark these. Power cord. Go get it, Sucrose! Try to look Hogy beindult? You're in for a little shock. Stay put. Feel the beat. Ez a beszéd. No, my sword. Don't be scared. Come a little closer. Body and mind. Ring cutter. Stay put. Csak nem lesz meg. Time to act. Feel the beat. Jó, talán a fegyvere nem az lenne, ami... De túlmentünk. Tovább mentünk. Nem biztos, hogy ez kellett volna, de... Right now, emerge. No one escapes my... Practice on your side. Don't touch me! Service. I'm always watching.
Nyomorult! Kibaszott, mit a Shirl? Rewind. Maradjunk a robotoknál. Azok intelligensebbek. Úgy? Right here. Vagy nem. Try this on the side. No escape. Sign here, please. A sight to behold. Mennyi idő még meggyújtja azt a szart? Come on out. Örökké valóság mindig. Just like we rehearsed. Coming through. No one escapes myself. Show them. Get him. Service with a smile. I'm always watching. Right now, emerge. Go, go. Pull it in. Help. Right now, right here, right now. No escape. Just like we rehearsed. No one escapes my A sight to behold. Right here. red delivery. Right now, right here, right now. Try this on the side. Get him. No escape. Hú. Jó, behozhatjuk Köcsényet is. Behozunk még egyet. Egyelőre Who's our szájnót. next target? Meg még egyet. Don't tell me they did it Itt again. centizzük. Gyere, meg mindig normál betölt. Let it rain. Your sins weigh upon your soul. Ezt most elkezdtem már. Let me leave you alone. No escape. Through me, justice is served. You stand condemned. Guilty. Your penance is due. Go, go, Baron. Cut to the chase. Suta. Incoming. Hey. Let it rain. Don't blink. Good.
you a verse. Your sins weigh upon your soul. You stand condemned. Your penance is due. You stand condemned. With sword comes shadow. No one escapes my sight. Don't blink. Get him. Red cutter. Judgment is upon you. Your penance is due. Jó, lehetett volna csinálni jobban, és tehessünk túl rajta. Hát behozok Pyrót. Let's go out and play. Jöjjön. You're toast. Let's give her freeze. Nice and spicy. You blade. Lightning terrified. Time for a light show. Don't be scared. Fire hazard. Cool bishop down. Boba, get them. Stay put. Fuse is lit. Sima ügy. Na, ennyit erről? Már jó egyenlőre, Bennett. Azt se nézem, mi az csak jöjjön. Klasszik robotok. Semmi baj nincs velük. Bowser have an advantage. Jó lesz így. Here come the fireworks. Ó, de még hogy? De, bazd. Out of my way! Everybody stand up! Nowhere to hide! Fire hazard! Our bond is strong! Hey! I'll settle this! Speed of light! Cut to the chase! Jó. Elején el volt cseszve. Aztán látom, hogy volt egy másik is. Jaj, most... Ó, persze. Out of my way! Most nem rettettek. Cool bishop down! Nowhere to hide! Fuse is like...
ez az. Jó. Lightning terrified! Stand with it! Going in! Cut to the chase! Fire hazard! Speed of light! Hey! Let's light it up! Mondtam, hogy ezzel a mentésed sokkal több, sokkal jobb. Páró elektro karakterem van. Ennyit erről. Gyönyörű. Hú. Még 3-3 páró elektro. Legyen ilyen fej. Majd burning. Inkább egy randomot hozok. És healereink vannak, úgyhogy jöhet. Is it time for me to join you? Klimatikus. Ez meg a 8. Jaj, ne ezt a nyomorultat! Na erre... Erre járjék el, minimum. Valahogy így. Right here, right now, right here. Everybody stand back! Boom! Time for your arena! Nothing lasts forever. Magic lap! Motion to compel! Megy ez, megy ez. Emerge. Let's light it up! Right here. Right now. Teamwork is Jól megy, jól megy. Incinerate! Inadmissible evidence! Here's the gun! Right here. Emerge. Motion to compel! I'm always watching. Right now. Morris, going in! Let's sweeten the deal! Emerge. Right here. That's a deal breaker! Time for your ring! Teamwork is dreamwork! Emerge. Right here. Incinerate! Let's light it up! Right now. Here's the gun! Aztán meg lehetett volna oldani. Ezzel a csapattal is nem érdekel. Right here. Right now. Everybody stand back! Inadmissible evidence! A sight to behold. Emerge. Morris, Annyi.
Kíváncsi vagyok, hogy más gyengébbek, mint én, ugyanúgy megszenvedte ezt a boszt. Right now. Right here. De ez az időhúzásra, ez nagyon szar. I'm always watching. Right now. Right here. De most messzebb kéne menjek? Valószínű. Nem kell rátapadni, és akkor nem csúszkálna oda le. Emerge. Right here. Emerge. Everybody stand back. Invisible up. One. Let's light it up. A sight to behold. Right now. Off we go. Going in. Let's light it up. Emerge. Right here. Nem jobban kéne mászkálni akkor. Right now. Emerge. Time for your arraignment. Teamwork is dreamwork. Here's the good. Nothing lasts forever. Right now. Emerge. Right now. Everybody stand back. Emerge. Right here. Időhúzós fasz. Right now. Right here. Going in. Next breath of the flame. Incinerate. Let's light it up. A sight Most to meg behold. embereg. Come on now. Emerge. Túl sok dolog. Tól valószínű, akkor nem függ. Right here. Hát bassz meg. Még egy ilyen fost. Emerge. Right now. Emerge. Right here. Right now. Invisible evidence. Right here. Let's light it up. Going in. És ez mégis mi a nátás fasszal kellett volna? Nothing lasts forever. Emerge. Right now. Everybody stand back. Incinerate. Let's light it up. Megint csak az elsőnél jobb, már tuti nem lesz. Breath of the flame. Teamwork is dreamwork. Emerge. Akkor ott ragad meg. Jól legyen szara. Talán annyit nem kell védekezni. The threads of your fate lie in my És már tényleg hands. behozzuk. Akkor már inkább ők. Mint egy sok kis Csiri Charlie. Storm the front. Nice and spicy. Wings of darkness. Come.
Azt már szeressük. Oz, reveal thyself. Motion to compel. Breath of a flame. Midnight phantasmagoria. No turning back! Eat this. Boom. No rest for the wicked. Strike. Yay! Na, ez a csapat maradja. Flash. Time for your arraignment. Storm the front. You're toast. Midnight Phantasmagoria. És egy ilyen gyilkolásért Quiver. legalább nem kell többé a eventekre várni. Ja, nekem is csak a kis mentésem volt meg eddig. Mondjuk Bérót jobban kedvelem. Na. Random companion. Talán Can't sleep? Let's go for a walk. meg valaki randomot. Nincs már más, akkor sorult The a végére. campaign begins. De miért ne? 71-esre is jött. És akkor Sucrose-zal lesz egy szűk 1 óra. Utolsó akkor. Sínján. Füsöl mindenképp. Talán így. By royal decree. No turning back! Don't be scared. As you wish, main Fräulein. Drag till I'm dead. Flash. Power cord. Stars, shine free. Mennyi dendró cuccot betettem, aztán Storm the front. Wings of darkness. The night is cold. Pyrotechnic. Time to rock. Strike. I summon thee. Don't be scared. Impossible. My guiding star. Power cord. Oz, reveal thyself. As you wish, main Fräulein. No turning back. jó, ide talán be lehetett volna inkább hozni egy húdeót. Benest lett volna a legjobb. Vagy nyomatjuk így is. By royal decree, power that ended height. Feel the beat. Drag till I'm dead. God's over. Wings of darkness. Come. Hey, not the guitar. Pyrotechnic. Time to rock. Jó, nem rossz, ez így. Eyes on me. Feel the beat. Shadow risen. Let night fall. Time to go. Power cord. Oz, reveal thyself. Wings of darkness. Come. Meg lehet ezt oldani? Meg lehet ezt oldani? Megint egy egyáltalán nem összeszokott csapat. Rosszul kezdem. Egyből.
Nem engedjük. Lesz talán egy 6-os is. Oz, reveal, feel the beat. Shred till I'm dead. Eyes on me. Go. Toss over. As you wish, mein Fräulein. Time to rock. To ashes. Power cord. Wings of darkness, come. I summon thee. Amp it up. Power that ended life. Go. Higher, higher, hands on fire. Shadow Raven, Black Knight. Feel the beat. Shred till I'm dead. Eyes on Ez me. az tökéletes. Visszajött minden pajzs. By royal decree. Time to go. See? As you wish, mein Fräulein. Time to rock. To ashes. No rest for the power cord. This isn't good. Már elkaptam a ritmust. Az elején még. Oz, reveal pyrotechnics. Amp it up. Eyes on me. Higher, higher, hands on fire. Midnight Phantasmagoria. Power cord. Time to rock. Power that ended life. By royal decree. Wings of darkness, come. Pyrotechnics. Cross over. I summon the Ez nem kéne mindig. Shred till I'm dead. To ashes. Vagy behozhatnám a Shogunt is. Próbából. Miért ne? Shine down. Feel the beat. Amp it up. Power that ended Python. Time to go. Now you shall perish. Nem, 71 semmi közel se olyan. Oz, reveal pyrotechnics. Shred till I'm dead. Eyes on me. Back at ya. Cross over. As you wish, mein Fräulein.
Gloria. Jó, inkább csináljuk meg egyelőre, aztán legyen vége. Jó, feladom. Ez még úgyse volt meg. Hú. Sinya 48 000-rel. Na. Aztán itt egyel több lett. Akkor hány virágunk lett? Aztán maximumot, ja. Olyan, mint a másikban. És akkor a hétvégén jöhet a következő is. A karakter dolgokat inkább meg se próbálom, jelenleg. 800 primo. Az tényleg itt jár félmillió mora is. És még egy lesz a 400-as. És a korona. More than pearls and gold. Thank you for your performance. Igen. TSP trükk. Jó, Colin-nak készítem. Ja, tényleg ezek voltak a pózok az eventhez. Az összes konkrétan. Jó, nem az összes, mert az összes karakter nem volt benne, de ez volt az egyik. The uses of enchantment. Sényán. A legjobb még mindig. You sure don't look like you're raring to go anywhere. Want to listen to my new song? Although, this doesn't really seem like the right place for a rock and roll concert. Well, let's talk about some of your adventuring highlights instead. They're pretty rock and roll too. És igen, Finalize meg volt. Egyelőre még a... Ja, meg vagy 17 nap, remélem a... Nem, addig meg nincs több. Szóval hagyjuk. Egyesével. Úgy, ahogy az kell. Jó, császkára. Ja, 36-os pitin vagyunk. Szóval lesz egy 60-as. Legjobb esetben. De addig is ez ennyi.
És Sucrose-nak random csavarba megyünk. Szintén aratni. A reklám után. Ja, egyébként még egy 1000 éves fotót is meg kéne vágnom. Minimális szinten, ahogy szoktam. Ó, tényleg. Iktomi Spirit Seeking Sucrose-zal. Várjak akkor. Hát igen. Ja, igen, ez event. Ja, event, azt hittem, hogy ez valami... Ja, nem látom a time remaininget, azt hittem ez... új dolog lesz. De akkor ja... Arc Conquest szempontjából csak egy interlude chapter volt, ami... fura. Ja, Clarkon volt is valamikor befejezem, de... Sucrose-azunk nem lesz idő. Giori mellé. Zsongli. Érdekes csapat lesz. És Ayaka. Giori. Zsongli Ayaka. ようこそチオリアへ。気晴らしになるな。よろしくお願いいたします。 Mehetünk is egyből? Vagy nem mehetünk? Spirit Locket? Ó, legalább van. Hú, Freedomot ilyen csapattal elég fura lesz, de... van egy csomó így is. Ó, kikoronázhatom. És más nem is. Gyönyörű. Jó, legalább az egyik koronája legyen meg. Mert tényleg imádom használni. Jó, legalább kettőt akkor érdemes lesz.
今のうちに急いで研究ノートの整理を。 Ó, közben. Magyarodik a zselekmény. Lehet, hogy inkább a For Her-rel fogok kezdeni. Majd, amit még le se töltöttem egyébként, de... csak minden horrorba kalandozok el. Jó, gyorsan sorrendbe csináljuk meg a napikat. Jó, még ott is van egy, amit csak úgy lehet elérni, jó? Rohadni kerülő vele. Jó, lehetett volna nem ott, amott. Az... Hát, elnyelte a futóhomok, jó van? Nem láttam semmit. Menj innen. Hoppá, 9-es egyből. Ezek a szumerők kezdtek eléggé repetitívak. Már lassan pedig sokkal több van belőlük mégis. Még beadhatná azt az ellamaszkosat is főmentésen nekem, de minden egyes nap már lassan egy hete ezt a kajakihordósat kell csinálni. Please be careful, igen, Bájman már magyarázta. Tényleg Sucrose fejlesztésén túl lesz egy fél óra, lehet, hogy a robotosba belekezdek. Tényleg egyébként valakinek a tetőjén, azt emlékeztem, hogy találtam egy chestet, igen. Itt van az ordinári életek. Ezt meddig kerestem? This condition is tricky. I'd better get Dr. Zacharias help. Valaki vészesen beteg? Traveler. No one is gravely ill. It's just that the patient suddenly can't see well. I gave some medicine, but it didn't really work that well. Próbáltál felírni neki orvosságot? This would have been far beyond me. You see, with my limited experience, I can only come up with this many prescriptions. They can treat mild conditions alright, but when it comes to serious ones, they're next to useless. Luckily, Dr. Zachariah B. Marston has offered to prescribe medicine and get the ingredients ready for me. Traveler, can I ask you a favor? I've got some patients to attend to, so could you visit Dr. Zachariah in my stead and ask him to prescribe something? Dr.
Zakaria valaha is eljött a faluba ide. He occasionally has people send herbs and stuff over, but he's too busy to show up in person, really. Anyway, about this prescription, I'm counting on you, traveler. Anyway, about this prescription, igen. Na végre ezeket ki tudom nyílni, hogy bármiféle módon sérüljön a tartalmuk. Ide! 紅に染まって散りなさい。天道万象。失礼。剣女盤石。踊りなさい。6308式ユニット安全距離確認。難攻不落。無双の風。吸引テスト開始。そりゃ。剣女盤石。天道ここにあり。雪を奪え。安全距離確認。絹のような弱さね。吸引テスト開始。超拡散器。桜吹雪。難攻不落。いやはっ。安全距離確認。へい。Jó, tényleg, ha már az event helyett elkezdtem ezt az Archon Questet, akkor... Jó, legfeljebb folytatom. Csak hogy legalább az Archon Questekkel is up-to-date legyek. Why am I having more and more patience lately? Maruf roll. Maruf, did he run into some little understood illness again? Elmagyarázzuk. How many times have I told him he's fully capable of handling something this simple on his own, without needing my help? I bet the patients are exaggerating their discomfort again, thinking that a mere village doctor is unable to treat their serious illness. That's why Maruf wants my prescription to reassure them. Looking after the villagers for so many years has definitely not been an easy task for Maruf. I write up a prescription right away. Please take note, traveler. Nem lát jól, oh, I see it. To treat someone with impaired vision, the prescription that I gave him last I would do. Brew up a herbal soup out of raw ingredients listed in my prescription and add a starshroom. After that, keep boiling the soup on a high flame. In fact, I suggest a brief high flame first before leaving it at a low flame for a bit longer until the soup deepens in color. Just in case if I can write it down. Yes.
Inkább leves. Igen, ezt már mondtad 5000-szer. The words on this prescription resembles nothing so much as a serpent in dance. You can barely make out the phrases starch room, turn the high flame down low, and the herbal soup deepens in color. Zakaria mondta. Nem érti. Starsroom. Just a high flame throughout. For how long? Amíg nem lebegnek. Got it, allow me to check the prescription once more, just in case we missed something. Főzi. Valami félrement, anyway. Kipróbálom, ha elkészült.星と深淵を目指せ。Mikor szereztem meg Sucrose-t még az elején? 星と深淵を目指せ。ようこそ冒険者協会へ。 Nézzem azért a forhőr az... Hány mega? 416 megabyte. 無事今日の依頼を Az 達 gondoltam 成しました kevesebb ね。 lesz. ありがとうございます。これが報酬です。 Első játékos horror készítő. Ismét. Ez megint érdekes lesz. Jó, de legalább 2-t elintézünk belőle. Nem merész a baszki, csak azért is. 吸引テスト開始。揺らぐことなし。はっふっはっふっ天道万象。いざ。7号式モジュール。そこ。紅に染まって散りなさい。Ezt
akartam. 先陣やたや新天道地スキャ安全距離確認。そや揺らぐことなし天理チョーク絹のような弱さね。超拡散形態。6308式ユニット。 Szépen ott maradt. たまといやほっ Jó, ez is valami.紅に染まって散りなさい。天道ここにありふっ新天道地や吸引テスト開始。そや霹靂先陣へっいざた隙ありふん揺らぐことなしはっ次。やや6308式ユニット。踊りなさい。剣女盤石隙ありはっファッションは私が定義する。吸引テスト開始。7号式モジュール。新天道地天理チョークふっ甘いはっ岩山八九いやたまとはっ6308式ユニット。安全距離確認。霹靂先陣紅に染まって散りなさい。天道ここにあり Nem repül sehova. Jó, ezzel a csapattal ez ennyi. Végig lehet, hogy még jövünk 8-kor pontban. Jöttem volna előbb is, csak felmérés, persze. Itt van a háttérben, ki kéne fejtenem, hogy miért a Schwarzkopf a legjobb a hajra való termék márka, mit tudom én. Még mindig tökéletes utána a hajam. Itt Schwarzkopfot sose használtam, nyilván hazudtam. Adjuk be a koronát szépen. Úgy. Vagy... Az egy Sucrose megérdemli. Teljes mértékben.
nem volt damage-es, nincs több egyébként. Nincs több, jobb. Master is kéne neki, úgyhogy... Szevasz. Mehet, ameddig mehet. Sok lenne. Nagyon sok. Hát. Jó lesz szerintem. Na, az a kettő. Ez a visszhangja annak, hogy beteszem, engem nagyon zavar. Ja, 40%-on volt alapból. Ez a trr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 
Azt visszük. Téged is. Nem is olyan rosszak az artik, mint gondoltam errefelé. Jó, Mastery meg Crit Rate-re is nagyon jó. Ugye ebbe a branchból ez a leggyengébb. Meg még egyet húzzunk ki. Szerintem ez mehet. Jó lesz így. Nem. Defense kicsit talán túltolta a defense-t. Van crit rate is, mondjuk recharge helyett. Meglátjuk. Egyelőre inkább menjünk. Mondjuk 23 percekben el akarunk fesztezni. Legalább valameddig vigyük. Hoppá. では書稿は私の交渉をもとに澤田先生に編集してもらう方向で進めよう。今回の文章においてはきっと失踪した歌舞伎者が論説の肝となるだろう。 Megint a papírról. 名高い旅人が見つかればいいのだが、 Tudnám, hogy hol van az az が広 utazó. いという話だ。何か知っているかもしれない。 Van fogalmad arra, hogy milyen piszakmázlista vagy te? Ha az utazóra vársz, akkor én vagyok az. お、こちらが旅人さんか。 Te vagy az utazó, azt mondod? おい、その顔はなんだよ。オイラたちを疑ってるのか？ Mi ez a fej, nem hiszel nekünk? Ha nem hiszel nekem, elmegyek. いやいやいや、もちろんそういうことではない。 Persze, hogy elhiszem. 旅人さんのご存命は稲妻にいた頃から耳にしている。
初めて Hallottam 君 a とその tetteidről, amikor Inazumában 謎の voltam. 白い仲間を目にしたもので好奇心からつい観察してしまった。 Az első alkalom, と hogy いうやつだ。 szemtől szemben látlak. 沢田先生と来たら全くすまないな。私たちはどちらも家に長くこも Nem る性 vagyunk 分 túl ゆえ szociálisan 少々 érzékenyek. 社会性に問題があるんだ。旅人さん、あなたはみんなをたくさん手伝い、いろんなところへ行ったと聞いている。そこで一つ Mondanátok タタラ egy ス pár ナの dolgot 話をしてくれないだろうか。 Tatarasunáról? オイラたちもあそこについてはよくわからないんだ。 Mi se tudunk túl お sokat. 前たちが話しているのを聞いて興味があったから来たんだ。 Azért jöttünk ide, mert hallottunk, hogy ti beszéltek róla. Ezért hallani akartunk tőletek. Értem. Bocsi, most nem tudok segíteni. 前に恩師もこの課題を選んだのは難易度が高くて挑戦のしがいがあるからだと言っていた。稲妻の現地の人でさえタタラスナの昔の出来事はあまり知らないからと。ただ Sokat Tatarasuna múltjáról. De ki gondolta volna, hogy もしよければの話だが、皆さんに僕のタタラスナ事件に関する捜索の方向性を見てもらいたい。 de megmutatom a könyvemnek a külső vonalát. Vázlatát. Mit írok ちょっ Tatarasunáról? と待った、沢田先生。最初からそれだと分かりづらいのでは。 Várj, Szabadát, nem gondolt, hogy ez egy kicsit mély repülés egy első olvasáshoz? それもそうだな。じゃあまず赤羽さんの論文の書稿を見てもらおう。 Igaz, igaz, akkor nézzetek csak rá Akabán legújabb eszé vázatára. 紹介しよう。まずタタラスナ地区でとある資料を見つけた人がいたんだが、その中では三越長政という人が良い刀を打ち出したことに言及されていた。 Mikosin Nagamasa néven, aki egy nagyon jó pengét állított elő. しかし彼は最後にこの刀を火に投げ入れて溶かしてしまったらしい。その上桂木という手下を殺してしまったというんだ。 De végül 理由 tűzbe につい dobta, ては誰にもわからない。 és megölte a szolgáját, Katsuragit. Miért? Senki nem tudja. ただこの長政とその手下、そして物語を記録した人物以外に資料の中にはとある歌舞伎物についての言及があった。稲妻においてこの単語は得意な格好あるいは行動する奇妙な人を指すようだ。 Viccesen öltözik, vagy furcsán viselkedik. Egy kabuki-monó is volt vele. そうだ。赤羽さんの恩師もそれなりに本土で調査をしていて、どうやらこの歌舞伎者はタタラスナでしばらく生活した後姿を消したらしい。その後に先ほど言っていた変な事件が起きた。 Röviddel mielőtt eltűnt, és utána is, ahogy Akaba említette, nem mentek túl jól a dolgok. 一人の変人がいて、そいつがいなくなった後に殺人事件が起こった。どう考えてもおかしいぞ。 Egy furcsa ember eltűnik, aztán történik egy gyilkosság. Gyanús ez Paimonnak. だろう？僕もそう思ったのだ。だから当時タタラスナで起こった事件に関する細かいところを聞き回ったのさ。 És milyen そ szerencsés したらなん lettem? と Érdekes valószínűleg, hogy mivel kínaiak a fejlesztők, mondom, de ezt a szájraillesztést, meg ezt a... Amikor mondja, akkor reagál konkrétan a kép. Valószínűleg ezt csak kínai nyelven csinálták, meg a többi nyelven meg se próbálták. Pedig tényleg ez a szájraillesztés, meg ez a... Amikor and wow, did I get lucky? Akkor közelít be a kameráz, nem tudom, annyira nem lehet drága ezt megcsinálni. Szerintem. Tényleg pár ezer forintért naponta simán megcsinálnám ezt is sufniba. Annálak nekem mondjuk szoftver, meg ilyenek. És milyen szerencsés lettem? いきなりでかい声を出すなよ。
Nevelt ez? 大事なところだからちょっと強調してみたんだ。 Ez a rész fontos. Csak ki akartam emelni. そしたらなんと僕のとある友人が幕府の資料室で働いていて関連を探る手伝いをしてくれたのだ。先ほど出てきた人々は皆400年前の稲妻で生活していたことがはっきりした。 Inazumában éltek 400 évvel ezelőtt. 当時のタタラスナは A すで szereplők? に稲妻における精錬工業の中心地だった。そこの最高責任者は庭という官僚だったのだが、面白いことに彼もまた最終的には行方不明となっていた。 Érdekes, hogy ő is eltűnt, úgy tűnik. Aki az egészért felelt. Lehetséges. 失踪したやつがもう一人。 Szóval két eltűnt ember van a történetben? まさにその通り。 Még bizony. しかも庭という名字、これがただものじゃない。稲妻の精錬鋳造の名門を知っているか？ A Niva név mögött nagyon sok történelem áll. Hallottátok a nagy karkovács klánokat? Nagy karkovács inazumai klánokat? 精錬鋳造といえば、 Kovácsok? それって一神殿とかか？ Mind az Issin és a többiek? おや、よく知っているな。ならちょっと話は待って早い。この庭というのがあの一神殿最後の後継者である楓原家の縁石だったのだ。 Az Issin művészet utolsó gyakorlói? Niva rokonnai. Távoli rokonnai voltak a Kaedehara klánnak, Nivának, nekinek, úgy? その楓原家も後に事件があって落ちぶれたという。詳細な経緯はよく知らないが、これだけ要因が重なっているとどうもいろいろと想像してしまうな。 Talán köthető hozzájuk. 楓原家。 Kaedehara klán. 沢田先生、一番大事なところを忘れているぞ。 Ki adja a legnagyobb részletet mind közül? Van még? おっと、僕の記憶としたことがここ一番を忘れていた。皆さん、ここからが本当に大事なところだ。 Most kilövünk. 信じてもらえないかもしれないが、 Nem fogtok こ hinni れ a は僕の füleiteknek. 生涯の中でも前代未聞の Író éveim közül ez a leghihetetlenebb. タイムらないで早く。 Pete szerelmére, ki az a Pete? 赤羽さんの恩師の資料によれば、九段の歌舞伎者は人間ではなく人形だったというんだ。 Az Akaba tanára gyűjtött információ alapján a Kabuki Mono nem egy ember volt, hanem egy báb. 人形？ Shogun puppet that the electoral made should be ruling in some with her as we speak. It couldn't be her. The Kabuki Mono has to be the balladeer, but what was he doing 400 years ago in Tatarasuna? おや、お二人の表情から察するに関係ある話を Tudjuk, 聞 ki いた volt こと az. が。 Az arcotokra van írva, hogy találtatok valamit. Ismerjük. Nézzünk Paimonra és reméljük, hogy tartja a száját. あ、いやいや、ただ人形なんてものが物語に出てくるのが変だなと思って。 Igen, お前の言い方のせいで階段みたいになっちゃったじゃないか。 Paimon csak arra gondolt, hogy jó, milyen félelmetes. Ahogy leírtad az egészet, olyan, mint egy szellemtörténet. そう、僕もそう思った。しかし稲妻には
確かに人間でない種族がいることを考えると、人形が出てくる事件があってもおかしくはない。だからこの作品を書いたんだ。 Amit a と könyvem いうわけ szól, で一つお目通しを。 néztek rá. Oh. Na, 10 perc, ezt még elolvassuk. The Isle of Darkling Clouds, outdoor Sabada extract one. A man arrived in Tatarasuna around 3 in the afternoon. From afar he spied laborers walking along the mountain roads toward the factories, their shoes scuffing along the jutting stones. They walked like people convinced that so long as they reached the fire raging in the mountain's belly, they might extract from it gems beyond price. The mood that the sight inspired was ineffable, beyond more description for those not present to witness it. Ja, kristályokat bányásznak ki belőle felbecsülhetetlen értékben. Annak a tájnak a képe felbecsülhetetlen értékű volt önmagában is. Akik nem látták, azok kimaradtak belőle. The man barked a cheerful greeting and sprinted to join the procession. There, a traveling character who stood half a head taller, greeted him with a heavy slap on the backhand. Yet his words were filled with respect. Do my eyes deceive me? Sir Miyazaki, I cannot think that the return trip here from Inazuma City could have been easy, are you? Hát átmennek a szemeim. Sir Miyazaki, nem gondoltam volna, hogy visszatérted Inazumából. Ennyire nem viselt meg téged? Miyazaki smiled like a young man taking the first steps on their journey. Expression relaxed. Why, Katsuragi? Inazuma is the realm of the almighty Shogun. I sailed upon the fastest ships, strode upon the swiftest sea routes. What dangers could I have possibly faced? A leggyorsabb tengeri ösvényeken jöttem. Milyen veszélyek jöttek volna velem szembe? But what about the good news? There was some, naturally. The two burst into uproarious laughter, roughhousing with the other workers until the path's end. Aztán rögtek egy jót. A young man dressed in linen shirt and wearing a headscarf gazed into the dancing flames of the furnace before him. Now the flames of a forge are unlike any other, for the intensity affects the resulting integrity of both metal and blade. So too then was the flame washer an unusual individual. At his fingertips sat a lizard, and on his face he wore a smile. The workshop was huge, and the furnace was deeper within. A reasonable person might think that there should have been many working alongside the watcher, yet he stood alone. Only when Katsuragi and Miyazaki strode into the room did the watcher turn. This watcher was Niva, armory officer and administrator of Tatarasuna. Born to the Niva clan, which served as one of the 3 pillars of the Ishin art. Niva never argued with his siblings and was a worthy successor by all accounts. The post he received as a result of his high standing with those in power served as a statement unto itself. Miyazaki handed a well-bundled text to Niva as he adjusted his expression and said, "It is as you have said, sir. The elders of your clan in the city do not think highly of your plan. Yet I still believe it to be worth a try. As such, I have found the proper vendors and procured the materials that you requested." Niva studied the text and nodded. We should try some of these new forging techniques whether Kadahara says yea or nay. Katsuragi frowned and with a sigh he said, "Forging is a precise and difficult undertaking. You know it is better than most, sirs, and still you seek improvement each day with terrifying drive. Should my lord Nagamasa hear this, the sourness in his face shall be hard to miss."
Ja, tehát a Kádár clan lassítani akarta volna a folyamatot a kitermelésbe, de... Mi a Niva figyelmeztette, hogy nem lesz túl jó ez a gyors haladás, de... Akik ott voltak, mondták, hogy nem baj, nem baj, lehet menni, mint az állat. Niva smiled, replying, "That was the forging of your lord's great blade, Katsuragi." Katsuragi neither wanted to shame his master nor lie to his two friends, and yet he could not think of any way to deflect, and so groused. "I see your ears are as keen as your hands, Sir Niva. The joke of us unlearned men are as nothing before you." Miyazaki hit his grin. Upon hearing this, Niva released the lizard from his hand into Katsuragi's palm. But just as more words were to be exchanged, someone came walking nearby, their footsteps light with the celerity of youth. The head that peeked him was round and, in the light of the fires, looked like an oil jewel. The young man placed some boxed food at the side and, nodding, he prepared to leave. Katsuragi called out after him, "What about your share? Aren't you going to eat it?" The young man, upon hearing these words, found himself slightly at a loss. After a while he answered, "Very well, I tried. You are welcome to the food. We all eat the same fare, after all," Niva said. The man nodded and left, seemingly deep in thought. Jött valaki, aki bejött, vetett egy dobozt. Egyé, vitte. Lehet, hogy ő lehetett az. Második extraktum. The Kabukimono was by the coast. Sunset fell to the accompaniment of darkness. The bands of twilight showed themselves not, for in their place did thunderclouds roll, grumbling the omens of a coming rainstorm. Darkness filled the flash of the sea, and the dusk bade the clouds to kneel upon the land, its supplication mirroring the Kabukimono with knees bent and face pointed towards the waters. None passed away, and none knew what he was waiting for in silence. Time passed, unmeasured and uncounted, till a black cloud suddenly tore free from the sky and began to circle the Kabukimono, bearing down on him like a nightmare. Though he was not aware at first, after his studying gaze was refined by time, he understood this cloud had marked him from the very start. Outbound, a fishing boat drew near, the lights of its bow flickering in and out of sight beneath falling sheets of rain. A mist unspooled across the area, stealing sight from the fishermen. Repeatedly he exclaimed, "It is but dusk. How are my eyes darkened? Is there anyone that can deliver my boat upon safe tides?" Like a falling spear, the black cloud reached the bottom of the boat, and was joined in its bereftness and direction. Like a charging beast, they plunged into the shoreline. 10 steps away, the Kabukimono stood idle, slanting his head to study the grand wreck. Életre kelt valami ködés. Széttörődött miatta egy hajó, de a Kabukimono csak békében nézte az egészet. Not but half an arm was left of the one who had cried out for help, and with a plop it landed at the Kabukimono's feet. He crouched to better study the object, straining against the earth to take a bite out of it. Yet he did not, for the dark clouds swirling down had already picked the remnants of the ship clean. The Kabukimono stared at it blankly like an awakening dreamer. When he returned to himself, the clouds had scattered, as if they had never been there at all. As for the ship, could it have been struck down by the storm? Who was to know?
not the kabukimono. Egy kezet a partra sorolt a víz. Érezte a vágyat, hogy beleharapjon, de nem érdekelte túlzottan. A sötét felleg pedig tovaszállt, eltűnt teljesen. Második kifejezés, extrakt. Kivonat. Katsuragi rushed the doorway and shouted, "My lord, things go ill at this furnace. I have searched for Sir Niva, but there is no trace of him. Much time has passed since Sir Miyazaki left to seek aid, but he has yet to send us any missive. Look." Mikoshi Nagamasa turned slowly, his face grave as one attending a funeral. He spoke then, his words heavy laden. "I wish not to say such words, Katsuragi, but Sir Miyazaki may never return." Katsuragi peered past Nagamasa's broad, stiff shoulders beyond the windows. The clouds above boiled in waves of black, as if darkness now was the only weather, and might even morph into an abyssal beast and devour Tatarasuna whole. Over 10 people had already perished. That was why. Why? Katsuragi recoiled as if struck. Yes, it was coming back to him now in drips and drabs. That was why they had to set out to seek aid. Miyazaki had been the first to set sail. The clouds had only just begun to form then. Traveling from Tatarasuna to Inazuma to ask for support was normally no great feat, and yet there had been no sign of his return. Then a second ship was sent, followed by a third and a fourth, till the Kabukimono himself had departed upon the tides, under foul skies and ominous fortunes. It had been Katsuragi who had brought him back and treated him as his own, and it pained him greatly to see the lad go. Yet the situation in Tatarasuna was severe. Even should they sacrifice more lives, it would have been worth it to gain assistance from Inazuma City. Ja, nagy vihar volt. 1, 2, 3, 4 hajó eltűnt a ködben. De mi volt ez a nagy köd? Niva was gone and none could find him. Afterward, Nagamasa led a search party into the mountains and the area around the furnace, all to no avail. Folk began to wonder if Niva might have encountered an accident, but very soon turned to suspicion, and they wondered if he had fled. Unwilling to bear the sin of having caused this incident, ja, Nagamasa eltűnt. Ja, nem Niva tűnt el, Nagamasa megkerestette. The people grew ever more suspicious, and Nagamasa himself strained against this discontent and fury. His face had grown to resemble the rambling clouds above. Nagamasa pedig egyre gyanús. Egyre inkább gyanúsított mindenkit. Ja, gyanúsított, de gyűlölöm a magyar nyelvet. Meg az angolt és az összeset. Kibaszott szórend. Mindegy. Suddenly a figure flashed by. Their presence did not go unnoticed by Nagamasa. He drew his blade and cut, though he only nicked the silken veil the intruder wore. For a moment they swayed, and then like a marionette pulled by strings, they moved behind Nagamasa, laughing darkly. "Are you seeking someone, my lord? Niva, perhaps?" Nagamasa bellowed in fury. "You dare address her, Niva, directly?" Yet the figure parted like a mist before his falling blade. Oh, it rematerialized beyond reach, but not beyond sight. A ghastly apparition indeed. "Was it you who slew my people?" Nagamasa howled and charged her back only by Katsuragi's desperate grip. As his senses returned to him, he realized he was but an inch away from falling into the furnace.
It seems that the rest of his work remains unfinished from the existing text. However, it is apparent that this is a novel of fantastical, colorful sensibilities, born from an imagination well utilized. Na. Katszolagi vissza tudta tartani? Miután visszajött a józansága, észrevette, hogy már csak egy pár centi választja el, hogy beleessen a kemencébe. Ja, befejezetlen a munka. Úgy néz ki, hogy valóságtól elrugaszkodott. Kiszínezett történet. ぜひ私の論文の書稿も一緒に。 Olvasd el az édes címet, bazd ki. Mi azt is elolvasunk, meg miért ne? Brief analysis of possible events of historical importance in the Tatarasuna area. Details. This text belongs to a series of works sponsored by the Wahumanas Veakatu project. It has yet to be unnumbered. Author Akaba. Abstract. The Tatarasuna area has always been a major pillar of Inazuma's smithing industry. Two incidents have been occurred here, and the details behind the first are vague at best. I believe, however, that there might be a hidden history behind the events that is transpired. Hence, this paper will attempt to analyze what may have unfolded from the available data. Ja, több info kell, igen. Glossary. Tatarasuna area. Writing Gokaden. Mikoshi Nagamasa Kabukimono. Introduction. This paper continues and expands the work of my mentor, Mr. Rumi, in his report on the happily hidden tales of Tatarasuna, and is intended to further this avenue of research. According to the data, the blade forging techniques of Inazuma were originally handed down from the Electro Archon, also known as the Raiden Shogun. Using the arts they inherited from their Archon, the people of Inazuma devoted themselves to the process of forging. However, strange rumors that do not quite fit the steely nature of metalwork yet linger about Tatarasuna, which is a central pillar of the forging industry. There the Mikoshi and Niva clans, along with an eccentric puppet, serve as the three windows of inside, waiting to investigate the truth behind what happened. A fényleg munkálás mellett mégis teljesen Tatarasuna körül. Még közbülső pillére a kovácsművészetnek. Kovácsiparnak. Volt a Mikoshi és a Niva klának, és egy érdekes báb. Ez a három ablak, ami betekintést nyújt ebbe az ügybe, és pontosan mi történt. Ja, rohadt hosszú, de azért elolvasom még a horrorig. Ez már a második ilyen rohadt hosszú szöveg, de nem érdekel.
Elolvasom én, ha már megírták. Bari, strange notes from the Tatarasuna area. Their contents are as follows. First, perhaps I overstep, but I think that Sir Nagamasa's mood grows better when he forges blades. The obsession to cleanse the stain of the name Mikoshi must eat at him. Also, Sir Katsuragi discovered a nameless eccentric while patrolling around Nazuchi Beach. Megint egy új szó, eccentric. Excentrikus, köszönöm, különc. Sir Katsuragi felfedezett egy névtelen különcöt, miközben Nazuchi Beach-en patrollált. Second, the inspector bought a certain number of jade steel ingots. Sir Katsuragi discussed matters of smithing deep into the night with the vice armory officer. Éjszakállal nyúlóan beszélgettek a helyettes ügyeletessel. Third, we at last made a single Nagamaki. We call it the Daitatara Nagamasa. The inspector was in high spirits, and he and the vice armory officer Nozomu was so taken by the beauty of the Daitatara Nagamasa that he drew a picture of it, and he performed a sword dance with that wandering eccentric. A Daitatara Nagamasa gyönyöréről képet is csinált róla, megadom, lefestette, és egy kartáncot nyárt azzal a vándorló különcel. Fourth, and we could not find that eccentric. The inspector flew into a rage and slashed Katsuragi. The great blade cut deep into the flesh, cast his own Nagamaki into the furnace's flame. Nozomu could not abide by that order and threw the completely melted weapon out of the furnace. He was horribly burned. Ja, levágta Katsuragit a vizsgáló, és bedobta a kemencébe a fegyvert. De nem érdekelte. Kivette a kemencéből a teljesen megolvadt fegyvert. Rettenetesen megégett. Emberünk is. Fifth, Nozomu died that night. Az egészségi sérülésekbe. I dare say that while Sir Katsuragi may have committed malfeasance, it was out of the goodness of his heart. A szíve jóságából tette. Nehéz elképzelni. Six. Kinjiro hid the Nagamaki and Nozomu's drawing in the arsenal. Nagamasa is harsh, but also knows right from wrong. But even so, he is not amenable to reason. His name indicates one obsessed with purity. Still, I and some households of Tatarasuna have not been blinded by the matter of Nagamasa's mother, Chiyo, and we trust him. I also remain unwilling to forget the joy of creating the Daitatara Nagamasa with him, and the joy of watching that nameless eccentric perform that sword dance with Katsuragi. És bízunk benne. És nem fogom elfelejteni azt az örömet, ami a Daitatara Nagamasa megalkotásra okozott neki. És az az öröm, ahogy nézte. Az a névtelen különcel, ahogy járja a kartáncot Katsuragival. Seventh. Before we withdrew, we should have divided the arsenal key into 3 parts. Igen, ahova mi mindig nem tudtuk bejutni. One for the inspector, one for the armory officer, and one to be left in Tatarasuna itself to prevent theft. But we were in too much of a hurry, and neither the inspector nor the armory officer could be found, so I was so bold as to hide the 3 pieces within treasure chests in Tatarasuna.
Se a vizsgáló, se a illetékes katonát nem lehetett találni, szóval voltam olyan bátor, hogy ezt a 3 kulcsot kicsis látákba rejtettem el Tataraszónán, amiket még mindig keresek. Rohadjon meg! The 7 notes mentioned prior have been scattered across the Tatarasuna area. Among the 7 notes, 6 seem to be of good physical integrity, though they all look quite old, while the last one looks more recent. I believe that the first 6 notes and the last are of different time periods, though the gap in years between them needs to be verified. The contents of the first 6 should also be related to each other, as the incidents mentioned are quite consistent with one another. Ja, van 6 feljegyzés. A 7. a legújabb lehet. Az első. 6 meg akkor íródott. Rumi once mentioned in the happily hidden tales of Tatarasuna, hereafter known as hidden tales, that in the past, researchers from Sumeru had investigated the cultural histories of Tatarasuna and Inazuma. Though the place has fallen into some degree of disrepair since the hidden tales were written, things have improved since the time when I wrote my original article. Regardless, what used to be an area of major industry remains a place most inhospitable, and residents of Tatarasuna may be found living and dwelling by the waters. The residents, when questioned, told the researchers of Tatarasuna's golden age centuries ago, when it was administered by Armory Officer Niwa, Vice Armory Officer Miyazaki, and Inspector Mikoshi Nagamasa. Yet the elders among the locals, with deeper ties to the region, also seemed to stress the fact that there were strange rumors surrounding their homeland's past. Ja, tehát való személyekről volt szó. És már egy is furcsa pletykák terjengték körbe a hazájukat. A great many of these rumors revolved around the yokai, who are so very characteristic of Inazuma's folk histories. A very small number, however, mentioned the word puppet. It should be known that puppets are neither traditional nor common yokai in Inazuma. This fact drew the attention of the researchers to delve further, and eventually the following pieces of information came to light. A puppet did once appear in Tatarasuna. Its visage was elegant, its apparel impeccable, and the way it dressed hid all the joint lights on its body. If no one were to mention that it was indeed a puppet, it would be hard to tell at all. Additionally, this puppet seemed to possess special joint lines that would fade with time, potentially even disappearing altogether, which would perhaps eventually make the puppet seem entirely human. The name of the puppet was known to almost none. Some folk claimed to have spotted it appearing around Tatarasuna, while others mentioned encountering it in the central regions of the area. Some even claimed that it would frequent the beach. They have spread of it standing beside the sea and gazing across the waters toward Inazuma City, ahogy a történetben is volt. What it was that the puppet was gazing at remains a mystery. Talán ő keltette azt a ködöt, ami végül eljárta azt a hajót? Így neki csavarodott a sziklának? As mentioned earlier, the 6 notes all document a certain nameless eccentric. The eccentric, which can also be read as Kabukimono, is usually used in Inazuma to refer to a figure who dresses or behaves in a peculiar manner. It is understandable, therefore, why this character would have left such an impression. Should the people of Tatarasuna indeed have had a puppet in their midst incurring mass panic,
A good possibility considering the coexistence between yokai and humans in Inazuma at large. Then the puppet would have very likely become a local resident. What is less well known, as if the Kabukimono was just another title for this puppet. Perhaps because it was uniquely dressed to distract attention from its more special characteristics. A workable theory, but one that still lacks enough evidence to support it. Still, it can be retained as an analytical lens of sorts. A list of individuals related to Tatarasuna has been compiled here based on historical documents from Inazuma. Starting from the administrators, the records are as follows. Armory Officer Niva. Full name Niva Hisahide. He was the inheritor of the Ishin art and successor to the Niva clan. His family, along with the Akame and Kadahara clans, were together known as the Ishin Sansaku. Records shows that Niva was a modest and intelligent individual who displayed remarkable talent in the administration of territory and people. His eventual whereabouts are unknown, but he was suspected to have left Tatarasuna with his family following the incident. Vice Armory Officer Miyazaki, full name Miyazaki Kaneo. He was Niva's second in command. His origins are unknown, and he primarily assisted Niva in forging and personnel management. He was of affable temperament and had many friends in the region, including one Mikoshi Nagamasa. Inspector Mikoshi Nagamasa, the successor of the Mikoshi clan, adopted the son to only warrior Mikoshi Chiyo, and the younger adopted brother to Mikoshi Michihiro, also known as Iwakura the successor. With his mother missing and abandoned by his brother, Nagamasa alone bore the family name, striving daily to wipe the shame from their history. Though records state that Mikoshi Nagamasa was a stubborn figure, he was also noted to be a person of moral virtue and integrity. It has been noted in various records that he practiced forging swords for self-cultivation, and specially requested special instructions from Miyazaki to further his capabilities. However, after the famous blade Daitara Nagamasa was forged, he used it to slay his subordinate Katsuragi for reasons unknown at present. Subordinate Katsuragi? Katsuragi's full name and background remain unknown. Despite all the materials I have sorted through, I have yet to find any more additional personal information regarding him. He's one of Mikoshi Nagamasa's subordinates. He was a loyal warrior who had been saved by Nagamasa in his youth. From then on, he sought a stake by his lord through thick and thin, and gave his life in service of it, if it was the last of him. Kabukimono. Full name unknown, background unknown. From the many sources I have combined with Rumi's personal observations, this character might have been the puppet mentioned in the rumors. The Kabukimono was a figure of fashionable grace and gentleness. According to the hidden tales, he was brought back to the Tatarasuna by Katsuragi and became a member of the community. When the Kabukimono first arrived in Tatarasuna, he knew nothing of cleaning, cooking, or any work of meticulous nature. The locals taught him their skills over time, showing him how to clean his attire, dance and craft small trinkets. Records state that the Kabukimono was there when the Daitara Nagamasa was forged, though his trail ends before Mikoshi Nagamasa slew Katsuragi. I believe that the Kabukimono was indeed the aforementioned puppet, and that he quite likely had a hand in Katsuragi's death. It seems that the rest of this paper remains unfinished. One thing is for sure though, a lot of thought was put into it.
Kabukimono ott volt, amikor a Daitotara Nagamasa elkészült. Viszont a története véget ér, mielőtt Mikoshi Nagamasa meggyilkolta Katsuragit. Azt gondolom, hogy a Kabukimono lehetett az előbb említett báb, és valószínűleg része volt Katsuragi halálában. A többi írás pedig befejezetlen maradt. Egy dolog biztos. Nagy munka volt benne. 澤田先生は私の論文を彼の創作の方向性に合わせてほしいと思っているようだ。だが私は論文とはもっと現実に即したものであるべきだと思っている。 Misztikus erők munkálkodhattak. 全て不思議な力で片付けてしまうべきではない。澤田先生のお話の中ではっきりと言えない部分を全て政治的要素に結びつけるのはどうだろう。例えばこの事件の本質はいくつかの勢力の縄張り争いだったとか。 A történések központjába. 論文って、そんな適当にでっち上げていいものなのか？おいら、てっきりお前が書いてる方が小説なのかと思ったぜ。 Ja, mi lenne a történések központjába klánháborút tennénk? Biztos, hogy egy eszében találgatni a legjobb dolog? Amúgy halagszik mindegy regény. Ezt az ember írt már valaha eszét. 赤羽さん、君の恩師があれだけ時間をかけて積み重ねた調査と僕の人脈をもってしてもたったこれだけの資料しかnaかったんだ。もうこれ以上は深入りできない。 Ez visszennyink van? Ez a legrészletesebb, amit valaha ki tudunk szedni. しかも本当に君の言う通り、この件が極めて重大でよその勢力闘争にまで関係しているのなら、なおさら真相を知るつてなんてないだろう。 Ki tudná felfedezni az igazságot? それもそうだな。もう少し考えてみるよ。少し時間をくれ。新しい切り口を考え直す。 Igaz? Cica. Többet nem engedlek fel, az biztos. Jól működik. Remek. Akkor látok agyam. 用事があるから先に行くぞ。論文頑張ってくれよ。 Akkor rátok agyam. Sok szerencsét az eszélyel. ありがとう。もしこの件に関する情報があればぜひ私に教えてくれ。頼んだぞ。 Ha van több infótok róla, akkor segítsetek, köszi szépen.おい、さっき言ってた件だけど、残票と関係があるんだろ？ A dolog, amiről beszéltek. Köze van a Baladírhez, nem de? Igen. じゃあ、もし何か分かったとしても参考として教えてあげられることなんてないよな。 Ha bármit is tudnánk a dologról, nem kéne megosztani velük, ugye? だって残票のやつはオイラたちに倒されて囚人になったんだぞ。 Mégis szétszuktatok こう a... いうやつの情報って全部極秘情報ってやつになるだろ。 Mégis szétszuktak a segét és bezárattuk. Az ilyen emberekről az információ általában szuper titkos, nem? オイラに言わせれば赤羽は課題を変えた方がいいと思うぞ。課題なんてものは世界中の体力くらいいっぱいあるんだ。 Diamond, kérdezed? Akabának inkább másik témát kéne választania? És annyi eszély téma van, mint fa az erdőben.
Nincs értelme, hogy... Mi a baj? おい、さっきの人影を見たか？いきなり通り過ぎてったあれ、あっちに行ったけど、あれは Láttad, pont arra ment. Úgy nézett ki, mint 三票？ a baladér. いや、そんなはずないぞ。 Nem lehet, bezárták. あいつは閉じ込められてたはずじゃ。早く追いかけてみようぜ。 Menjünk utána, de majd. Az üldözést folytatjuk. Holnap addig is. Egyelőre. Egyelőre még a napi dolgokat befejezem. Aztán így lassan egy órás késéssel végre. Végre valahára elkezdtem a horrort is. Még már tegnapra is ígértem. Megint nem craftoltam be. Legalább szerzünk pénzt. Jöjjön, ez meg valamikor holnap. Hoppá! 吸引テスト開始。安全距離確認。超拡散形態。 Hogy lassult közben? 次。難攻不落。雪を前。吸引テスト開始。 Egyébként kár, hogy az új területeken már alig van random event. De azért a pár ezer moráért simán megéri. Aludj vissza, nem járt itt senki. Volt vagy 40 ezrünk.
közel 1 millióról. És most már meg is van minden, még a bányászást. Azt megoldjuk okosba. És ez a 2 bőven elég. Néztem, hogy szerintem már szombatra nem fogom áttenni, hiába írtam, hogy tényleg minden hétfőn és szombaton lesz arra, de ez még mindig a hétfőnek a pótlása, amikor még nem tudtam jelentkezni. Legalább az nem rajta múlott. Ezt a csatornaborítót is már le kéne váltani, csak még mindig lusta vagyok hozzá. Azt nem lusta vagyok hozzá, csak nem jut eszembe. Ez nem ugyanaz. Hoppá. Na, mi van itt? Mi 500 felett itt? A slime-ból az mindig van sok. Hogy megmaradt a jég? Na, minden csak marad, nem? Mindegy, úgyis gyűjtöttünk. Még már lassan annyi vissem lesz, hogy lehetetlenség lenne Mavoikát elbukni. Egyébként jut eszembe, még orront is meg kellene szerezni. Itt is még van egy 33. Igen. Lost Prayer volt utoljára. Azt kiráadtam rá egyébként. Ja, Ningrángra itt is. Csak ha meg nincs benne a fönt a nagy csapatokba. Jó, mindegy, Naira fejlesztés lesz holnap, akkor Baládért elintézzük holnap, meg az eventet is. És akkor legalább holnap lesz idő
Flash Friday-ra. Szombaton meg nem tervezek semmit. Na, vasz ki. Jó, beteszem, mert miért ne oda üresre? Jó, nagy felfedezések nem lesznek csak így úgy. 実現理由研究したいな。 Na de ennyi lett volna ez a stream, köszönöm szépen, akinek itt volt. Legközelebb talán holnap jövök. Ez még mindig itt vagyok. Jövök egy kb. 10 perc múlva horrorral. Csak tényleg Ichiról már behozzam a lemaradást, mert rengeteg van így is. De egyelőre decemberre nem tervezek. 花と酒を手に景色を 2-3 rövid horrort egy hétre. あの頃とはもう違う旧友とまた Már lehet, hogy kéne. Addig is ez ennyi. Szevasztok! Még kicsit álmosabb lett, fáradtabb.